A Sátoraljaújhelyi Erzsébet kórházban kialakított COVID-ellátó részleg zavartalanul működik, minden szükséges eszközzel felszerelve, a kirendelt orvosok és dolgozók maximális helytállásával. A kórházunkban 2020. november 7-től kialakításra került a COVID-ellátó részleg. Ez lényegében az északi pavilonban került elhelyezésre. 140 ágyat jelölt ki számunkra az EMMI, ezen belül 25 ágyat lélegeztetésre alkalmas intenzív ellátásra képes részleg kellett elkülönítenünk. Mind a kettő részleg folyamatosan működik ez időtől, szakodolgozói védőfelszerelési és műszerügyi ellátása is ennek teljesen megfelelő, ennek a részlegnek, úgyhogy tudunk így dolgozni, betegeket ellátni. A Nemzeti Népegészségügyi Központ szeptember 8-ától Magyarország egész területén a fekvőbeteg intézményekben látogatási tilalmat rendelt el visszavonásig. Ezek alól a kórház meghatározott esetekben kivételt tehet, illetve egyedi méltányossági elbírálás alapján dönthet más engedményekről. A látogatási tilalom kapcsán a kapcsolattartási jogokat mindenkinek biztosítjuk. Ez pedig azt akarja, hogy súlyos beteg, illetve végstádiumban levő beteg mellett egy hozzátartozója jelen lehet, kiskorú betegnél a szülője, valamint a szülőnő esetében az általa meghatározott nagykorú személy vajudás, illetve szülés alatt ott lehet. Más esetekben pedig egyedi méltányosság elbírálás alapján történik, hogy ki az, aki bent tartózkodhat a COVID-járvány idején az intézményünkben. A koronavírus járvány idején a helytállás nagy megterhelés jelent, mind fizikai, mind lelki értelemben a betegellátásban résztvevő orvosok, nővérek és a kórház minden dolgozója számára. Ezért is nagyon fontos, hogy a szabályok betartásával is segítsük munkájukat.